Elsőleg, mint a magyar. Ja. Miért csócsoljuk? Na, uraim, gyermekeim, fiaim, lányaim. Most van 2100 új világban. Mit tudjam én? Jún, marc, 90, 50, 60 van. Most eszük a ropogó zsömlét, aki magoknál nincsen. Sajnálom, hogy magoknál nincsen, de megmutatom, hogy ropog. Lássátok, cigányok, ilyen nálatok nincsen. Menjetek el a Tesco-ba. 1 euró egy darab, de ahol túl szegények vagytok. Nem baj, ez gyerek, adok 20 eurót, köszön 20-at. De ha nem adod vissza lövőre. De ha ott csócsolom, akkor a sáttant, more. Akkor Isten sáttant, úgy küldöm le őket a gyomromba. Amúgy még nem ment lesz abba van. Ez nem így, Laza? Nem, ott a Laza. Az egy gyerek beszart, more. 2100-ban már szeretelje a kóla. Hogy éves lettek én? Ezért szarti tudta. Hiszen 2020-ban. Mi gazdagok vagyunk, igaz? 2000-ben. Na most vagyok 200 éve. Fú, nagy csó vagy. Nagyobb vagyok, mint apám, more. Na igaz, mert én vagyok neki, nem baj. Mondjuk jó ropogós, de a frankit nem halljátok. Na, cigányok! Cigányok, akinek nincs pénze venni, díjakat 988-at adok nektek. De nem arratosoknak, csak így morzsára. Legalább megkosztáltok ti szegénynek. Életettekből mennek szambul. Ilyet is látni. Gondoljatok, de nem vagyok. Sok pénzem lehet, aki billiárdosokat látok csak rajtam. Én a pénzeket eszem, azok nagyobb milliókon jönnek. Ez lehet 2600 éves. Most mondom, ez nagyon öreg. Ott azok kihaltak egy évesek, azok most jöttek létre. Most aztán lassan milyen kicsi ma az egy éves? Nagy, igaz? Mert még 2020-ban egy évesek azok ilyenek voltak, ne tudjak, ilyenek voltak. Sajnos a gyerekeket ma ebben a században nem szülni kell. Ma meg kell venni őket a gyermek otthonba. A barát nincsen, meg kihalt. Ma nem is kell pénzt. Belefingotta. Itt ma pénzt szarod. Ebben olyan új országban, hogy beépítették a hegyekbe. Hogyha 100 pénzt szársz, és nem is kell dolgozni kérni. Gyerek, valamit tudtad, de arra odalott mint néha zsömlét. Nem még ott maradt. Ott maradt 2020-tól. 2019. Üljünk ma légy, ma vicces majd. 2020-nál tartunk, gyerekek. Ahoho. No. Öcsém, no. Előbb szaladtam vissza az időbe. Előre szaladtam a jövőbe, gyerekek. Lassak, mint most egy poros földön járom. Régen 2020-ban úgy hívtak, hogy homok. Gyerekek, nézzék milyen sima, ez bor. Ma nem drogit szoktak színi, ma ez bor. No, gyerekek, ahogy láttam a 2000 jövőt, ott ma nem marcius van, hanem garcius. 19-ben szaladtam vissza, nem, 96-ban szaladtam vissza. Mert csócsoljuk. Gyerekek, tudják, mit láttam ott? Csócsolsz. A barátomat 600 évese. Miért csócsolsz? A baby, szegély. Ott a Jordan sapkát nem úgy hívtak, hanem hogy Girdon sapka. Mert én vagyok az a Michael Jordan. Én vagyok mindenki. Én nem csak Michael Jordan vagyok, én Michael Jackson. Én vagyok Junior, én vagyok Biggie. mindenki. Biggie vagy. Biggie, de főleg Biggie. Tudod, én szültem ki Biggie-t még 2001-ben. Most lesz a 20 éves. Most lesz gyerekek 20 éves. A fiam Biggie most lesz 20 éves. A másik meg a Tupac, hagyjuk már, most vagy 1 éves. A Biggie nagyobb. Itt van Tupac, itt meg Biggie. No, amúgy jó. Mondom. Mindjárt mit mondok. Na, komolyan, ha kell nektek ez a ropogó zsemle, mert látni akarjátok a jövőt, hívjátok a 941-41-et. Ha ezelőtt is azt mondtam, akkor nézzétek meg az előzőt. No, csőztök.